Sziasztok! Végre be tudom nektek mutatni a Scaniát, amit bérlek a Scania Hungáriától, tehát magyar rendszámos kamionról van szó. Mivel nem lesz egy rövid videó, így a videótartalmat csekkold le, és csak azt nézd meg, ami téged érdekel. Biztos sokan kíváncsiak vagytok arra, hogy lehet hozzájutni egy ilyen kamionhoz, mennyi ennek a bérleti díja, hát azt inkább menjél be a Scaniához és kérdezd meg, kérjél egy árajánlatot, de az Út a Scaniáig című videó sorozat, mert ugye a második rész ott le lett törölve, abban el fogok nektek mindent mondani, hogy tudsz ilyen engedélyeket beszerezni, milyen feltételek kellenek hozzá, mennyi pénzből tudod megcsinálni, illetve mennyi pénz kell a vállalkozáshoz. Jó, mindenről ki fogok térni, avagy én miért vállalkozok, de azt abban a videóban fogod találni. Kérdeztétek tőlem ezeket a pólókat, szerintem időközben már felkerült a webshopba, ha még nem, akkor viszont a héten mindenképpen limitáltan fel fog kerülni a többmintkamions.hu oldalra. Kezdjünk a kamionnal kívülről. Ez egy S450-es fehér vontató. Miért fehér? Azért, mert a bérkamionok mindig fehérek. Matricázni lehet ezeket a kamionokat, de egyéb átalakítást te ezen nem tudsz végezni. LED-es lámpákat kértem a kamionhoz, amit a távirányítóval tudsz ellenőrizni. Egyszer van ennek egy ilyen, én úgy hívom, hogy selfie gomb, amikor felkapcsolódik a helyzetjelző, illetve az irányjelző. A másik gombon viszont baromi jó, mert megnyomod, és az összes lámpa fel fog neked szépen sorban kapcsolódni, így le tudod ellenőrizni a pótkocsinak a féklámpáját, ugye, amit alapból nappal nem tudsz megtenni, ha egyedül vagy, szóval ez egy nagyon hasznos dolog. A traktor mögött található a tetőspoilernek a magasság állítója, tehát ezzel a rúddal tudod itt tekergetni, lefel, állítani a spoilert, attól függően, hogy milyen pótkocsi van rajtad. Mind a két oldalra kaptunk összesen 4 tárolót, 2 nagy rekeszt, illetve 2 kisebbet, és nagyon tetszik, hogy egy kis zsebet is kialakítottak, amiben például én a szerszámokat tudom eltárolni, szóval ez egy nagyon-nagyon hasznos dolog, hogy a lámpámat fel tudtam tenni mágneses tappancsal. Úgyhogy hatalmasak a rekeszek, szépen meg tudtam pakolni. Amikor megijedtem, hogy elfogyott a hely, akkor jöttem rá, hogy van itt egy alsó tároló. Én itt tartom a mellényt, az elsősegélydobozt, a bakancsokat, illetve a kesztyüket, a másik oldalt pedig a tisztítószereket tárolom, szóval nagyon komoly tárolási lehetőségeink vannak. A vontató 4 lépcsős, ugye az R és az S széria között az a különbség, hogy az R az nem síkpadlós, 3 lépcső, magasban van a fülke, még az S pedig 4 lépcsővel rendelkezik, és síkpadlós. Egyébként a fülke mérete az ugyanaz, a pedálsoltól mérve 207 cm belmagassággal rendelkezik. A kamion elején található egy fellépő, elég magasnak kell hozzá lenned, hogy elérd a szélvédőnek a tetejét, de én kényelmesen le tudom takarítani innen a szélvédőt, majd ugye itt fel tudod tölteni a hűtőfolyadékot, illetve az olajat, szépen szét tudod nyitogatni a Scaniának az elejét, amit meg is kell tenned például, ha billentenéd a fülkét. A vontatót én oldalszoknyákkal kértem, aminek az az érdekessége a régiekkel szemben, hogy most már 3 elemből áll, így ha megsérülne bármelyik elem, akkor azt külön tudod cserélni, tehát nem kell egyben cserélni, mint a régieket. Illetve ugye kiadtam hozzá mindenféle védelmet, így tankvédelmet is. Ez gyári tankvédelemmel van felszerelve, tehát ebbe a tankba te csak roncsolással tudsz belenyúlni, egyébként nem lehetséges. Az ajtót kinyitva, ugye itt rögtön a bőrözést láthatjuk, illetve nagyon dizájnos, nagyon jó a színválaszték, és itt található az éjszakai zár, azaz a Night Lock, amit egyébként tudtok vásárolni a webshopomban is, Volvohoz, illetve DAF típusokhoz. És amint bejöttünk, akkor lássuk a belsőt. Tehát itt a belső, ugye kisebb ez a fülke, mint a Dafé. A Dafé, ha jól tudom, 227 cm, míg ez a Scania 207 cm az R és az S széria között. Csak annyi a különbség, hogy itt a motorsátor ugye eltűnt, míg az RS-ben pedig megvan. Tehát annak, ha jól emlékszem, 197 cm belmagassága, ennek 207. A motorsátortól mérve, a pedáltortól mérve mind a kettőnek 207 cm a belmagasság. Oké?
Én teli szekrénysorral kértem, tehát ebben a kamionban egy ember tud aludni, bár francia ágyat rendeltünk hozzá, de nincsen benne felső ágy. Ez egy régi álmom volt, és hatalmas királyság. Na de nézzük is meg. Mit tudunk tárolni? Kérdeztétek, hogy próbáljuk a DAF-hoz mérni, mégiscsak DAF-ban ültem, hogy milyen a tárolhatósága. Elmondhatom nektek, hogy jobban pakolható. Ezt én se hittem volna, úgy mondtam, hogy na, valahol meghunyászkodik majd a Scania, nem. Jobban pakolható, és mindjárt meglátjátok, hogy üresek a szekrények. Először is ruha. Nagyon tetszik, hogy otthonosan tudok bepakolni, hogy itt van egy ilyen elválasztó, azt megnézem, remélem, hogy látjátok. Tehát nekem itt vannak a pólók, a rövidnadrágok, és itt található a drón. Nagyon sok elektronikai cuccomat, lényegében a 80%-át otthon hagytam, már nem fogom magammal hordani. Jó, tehát egyszer itt ez. Ide, mivel már nem tudtam mit tenni, itt található egy kis táska, benne ugye a kamerának a tartozékaival, egy pléddel, illetve kaptam, ez egy baromi jó dolog, nézegettem pár embert, hogy nincs neki letakarva az ágy. Már én ettől függetlenül is letakartam ugye ezzel a pléddel, vagy lepedővel, viszont kaptunk hozzá egy ilyen, hát nevezzük, nem is tudom, ágytakaróval. Rá tudsz feküdni, baromi jó. Tényleg nagyon király, bár nem használom, ugye ezt is ki fogom tenni, mert én így ezt nem használom. Ugye ide van betéve jobb hiány, mivel üres a szekrény. Egyszer nem tudok bele mit pakolni. Oké, és ebbe a részbe megint csak a laptop, illetve a Silvia van. Ennyi. Tehát lényegében itt kapásból a két szekrényen mondjuk úgy, hogy üres. Ide, ebbe a részbe kerültek a további pólók, zoknik, illetve boxeralsók. Nálam 30 napra elegendő ruha van, úgyhogy így kényelmesen tudok naponta ruhát cserélni. Ez a szekrény megint csak üres, úgyhogy ásványvizet tárolok benne, mert nem tudtam mit beletenni. És ide kerültek az iratok, ahogy én ugye már ezt megszoktam, tehát iratok, illetve egy ilyen kis tasi, hogyha bárkinek segítségre lenne szüksége az utakon, nálam mindig van többféle gyógyszer, én nem szedek gyógyszert, de bárkinek tudjak segíteni, úgyhogy ezt ide tárolom, mert az utakon mindig csak egymásra számíthatunk. Na most ez a rész itt, ez design, ide hát egy kisebb mélyedés van, de maradjunk abból, hogy egy ilyen kapaszkodó. Nem tudok rá mit mondani, tehát semmi különösebb jelentősége nincs, illetve itt is van egy kisebb rekesz, csak semmi több, tehát megint csak ebben nagyon tenni, nem jöttem rá, hogy mit tudnék oda pakolni, szerintem semmit, mert kihullna onnan. Úgyhogy nagyjából ezek lennének így a szekrények, viszont mind a két oldalra kaptunk egy ilyen kisebb besüllyesztett részt. Nekem ez azért tetszik, mert olyan dolgokat, amiket ugye naponta gyakran használok, mint például a gáz riasztó. Ez kérlek szépen, ugye, hogyha befújnának a kamionba, akkor van ilyen 12 voltos riasztó, és ezt ilyeneket tárolok ide, így kényelmesen elfér, hiszen úgyis minden este, kivétel a Svájcba vagy Ausztriában alszunk, akkor ezt tudjuk is használni. Jó, tehát ez nekem egy nagyon szimpatikus, illetve vannak felakasztók, mint ahogy a jackimet is tárolom, tehát barom jó fel tudod akasztani a kabátodat, szóval egy igazi otthont varázsoltak ebből a fülkéből. Nagyon tetszik. Tényleg látszik, hogy megkérdezték a sofőröket, hogy mi hiányzik nekik a fülkéből. Én már el is mondom nektek, hogy ebből mi hiányzik nekem. Ennyi lámpám van égenföldön. Tehát nincsen itt a szekrények alatt, tehát jöjjön egy ilyen negatívum. Ez összesen 4 darab van. Kicsit is sötétebb a fülke, de nem fogunk belehalni. A bőrözést a Lorenz Truck készítette, a linkjüket megtaláljátok a leírásban. Ne ijedjetek meg tőlük, hogy esetleg drágán készítenek cuccokat. Egyénre szabottan meg tudják csinálni, van nekik a nagyon olcsótól a nagyon drágáig. Például a régi kamionaimban, ami volt 50-60-100 ezer forint környékén meg tudod szerezni. Ezek már inkább egy olyan 200-300 ezeres cuccok, de mindenen tudtok faragni, akár csak például az, hogy a hímzést ugye kihagyjátok belőle, vagy gyengébb minőségi anyagot választotok, szóval kérdezzétek rá, ne ijedjetek meg ettől a bőrözéstől, mert egy nagyon-nagyon jó dolog. És ugye a műszerfal is be lett bőrözve, ez úgy néz ki, hogy rá van egyszerűen egy ilyen kétoldalú ragasztóval ragasztva, így nem fog sérülni a műszerfal sem, illetve a ragasztót könnyedén le lehet róla szedni. Nagyon szép asztalt is csináltak nekem hozzá, szóval bármilyen kamionra akartok kérni ajánlatot, akkor keressétek fel őket, és akár így, mint ez, teljesen egyedi húzatokat tudnak nektek
készíteni, egészen odáig, hogy be is bőrözik a teljes kamiont, az persze már akár milliós tétel is lehet. Lássuk a vezető oldali ülést. Nagyon szimpatikus, és azért is vártam a felvétellel, hogy el tudjam nektek mondani, hogy kényelmes-e, rettenetesen kényelmes, úgyhogy nagyon tudom ajánlani. Ugye az ülés direkt nem lett teli bőr, mert esetleg fel tud benne fázni a derekad, kényelmetlen lehet, úgyhogy én más anyagot választottam. A könyöklő nem túl kemény, puha, és nagyon jó, és látszik, hogy strapabíró anyagból készült, ami szimpatikus, nagyon, hogy van itt egy ilyen rátaposó, tehát nem kell lehajolni, lehet így is húzni az ülést, de hát végig csak ugye vénülünk, a derekunk az tönkre fog menni, rátaposol, és már is állítod, tehát akár így lábbal is. Ez egy hatalmas Scania, talán annyi más kamionban ilyen, de nem találkoztam, ez tökéletes. Az ülés természetesen ugye tudod egyszer középen törni, illetve ugye normál állítás van benne, és természetesen a szokásos deréktámaszok, ami nagyon jó. Viszont ugye korábban kerestük a választ, hogy miért nincs benne ülésszellőztetés, nekem azt mondták, hogy ténylegesen nagyon jó, nagyon dicsérik a sofőrök, viszont ez az ülőfelület nagyon könnyen tönkre megy, és utána akkor cserére szorul. Jöjjön ez az ülés, nekem ez egy óriási álmom volt, vágyam volt, amikor először ültem bele egy S500-as vontatóba, akkor elhatároztam, hogy nekem egyszer lesz egy ilyen, és íme fenomenális. Azon kívül, hogy ugye normál állítása van, tehát tudod simán húzni, bár nem légrugós az ülés, viszont ez ugye felhajtod, kicsit meghúzod előre, és már is betöröd, oda forgatod, ahova akarod, így, ugyanis ide behelyezed magad, és döntesz rajta egyet, így, és azért mégiscsak otthonosabban érzed így magadat. Ide tettek egy sörtartót, hát én azért sörtartó, nem pohártartónak mondanám, sörtartó, ide leszúrod a sört, mivel mondtam, hogy lesz Xbox a kamionban, ide lesz szépen téve, ezért van itt ez a 220-as átalakító, és ott lesz feltéve a tévé, és innen már is lehet küldeni a GTA 5-öt, amit megvettem a megjelenése napján lényegében, azt szerintem volt 3 éve, és azóta járok 8% végigjátszásnál, úgyhogy hétvégenként a futás után GTA következik. Na, áramátalakító. Többen kérdeztétek, hogy miért is van ugyan, hiszen azt mondtam, hogy már nem használok. Enni nem kért, hogy belerakom, és ha már benne van, akkor legyen benne direkt bekötve. Nem volt olcsó, azt hiszem 37 000 pénzért kötötték bele a Scaniánál, de így frankó, ez egy 1000 wattos áramátalakító. A legjobb tudomásom szerint, ha simán a 24 voltról fogod használni, akkor azt hiszem 300 wattot fog leadni. Jó, ha jól gondolom, 300 wattot ad le az 1000 wattos áramátalakító is. Jó, viszont felmerül benned a kérdés, akkor hogyan töltöm a laptopot? Nézd, ajánlom minden egyes sofőr kolléga figyelmébe egy 12 voltos áramátalakító, ugyanis teljesen fölösleges a laptopnak, 19 voltra van szüksége, akkor ne csinálj 220-ból 19-et, mert igazából megemészti az aksidat, de bőven elég neki egy 12 voltos, ez egy gyári Lenovo 4000 forint, tehát nem egy 50 000-es átalakító kell hozzá, bedugod, és az aksit lényegében meg sem fogja moccantani, még egy ilyen gamer laptop se, mint az enyém. Hajrá! Ágy alatti tárolók. Itt most nem látszik, de van 2 kar. Az egyik kar segítségével tudod széthúzni az ágyat nagyjából idáig, tehát brutális ágy van benne. Ez egyébként megfelelne egy ilyen normális, akár a Volvo, akár a DAF által használt ágynak. Jó vastaga a matracozása. Na, de először is nyissuk fel. Ha ki van húzva a francia ágynak az ágyikónk, akkor ezt nem tudod viszont felnyitni. És itt található először is egy 40 literes hűtő, amiről mindjárt fogok nektek beszélni. Rekeszek, tehát a külső tárolókba is be tudsz innen nyúlni. Van itt egy ilyen felső rész, amit ugye ezt ki tudsz emelni. Nekem ebben ilyen egyéb kiegészítők vannak. Ebben a tárolóban kapott helyet az ilyen fűszerek, illetve ugye egyéb kiegészítők, mint olívolaj, vagy ilyen poros kávék. És végezetül itt van ugye a kisebb gáztűzhelyem, illetve ilyen vitaminokat tárolok itt, tehát nagyjából ez lenne a fülkének a tartalma. Hűtő. Be tudod állítani azt, hogy frissen tartó,
normál hűtés, vagy épp fagyasztó funkcióban működjön. Tehát 8 fokra van állítva, és ezzel a gombbal tudod így állítgatni, tök egyszerűen, egészen fagyasztó -15-ig, tehát +10-től be tudod állítani, és én most ráteszem vissza 8-ra. Így, és itt kiírja egyébként, ami bevillant, ha várunk vele egy picit, ki fogja írni, hogy mikor kapcsol ki a hűtő. Tehát ez egy nagyon hasznos kis funkció van rajta. Nyitjuk, akkor látható, hogy nagyon szépen meg lehet pakolni, van benne egy tök jó világítás, és tényleg nagyon szépen meg tudom pakolni. Most ez lenne ez a bizonyos francia ágy, láthatjátok, meddig kijött, ezen aztán lehet héderelni. Lássuk a további kényelmi funkciókat. Először is innen tudod állítani a tetőablaknak a nyitását, illetve egy lámpakapcsoló, és na ez valami hatalmas találmány. Telefont is tudsz innen tölteni, és szépen kultúráltan bele tudod ide helyezni. Köszönjük szépen! Komolyan, ez viszi a prémet, ez egy nagyon-nagyon hasznos cucc. Itt lenne a távirányító, ami, ugye így néz neki, van rajta alapból egy óra, az állófűtést tudod bekapcsolni, az állóklímát tudod bekapcsolni, ami ugye kompresszoros, tehát nem az utólag beszedett, hanem gyári, veszedelmes. Van benne egy ébresztő, ami Isten király. Van benne egy ilyen sima csipogó, illetve be tudod állítani, úgyhogy a rádió vagy a magnó kapcsoljon be. Nagyon király. Illetve innen is tudod vezérelni a rádiót. Tehát én be tudom innen kapcsolni, és akkor ugyanúgy a hangerőt is tudod állítani. Biztosan felmerült benned a kérdés, minek ez ide, mikor itt van. Na figyelj. A sofőr úr megérkezik a napi vagy a hétvégi pihenőjére, és ide leteszi magát. Ide. Előre kinyit egy sört, tévét, ugye külső antennát felszereli, kirakja a tévét is. Ebben a pozícióban fog eltölteni legtöbb sofőr körülbelül 45 órát. Maximum kiszáll és pisikkel egyet. Na most, ahhoz, hogy bekapcsolja a rádiót, meghallgassa a híreket, vagy épp bekapcsolja az állóklímát, ahhoz innen fel kell tápászkodni, és idáig el kell nyúlni. Idáig megemeli a jobb oldali mancsát, és megnyomja ezt a gombot, mert különben túl sok kalóriát égetne. Ugyanez igaz, ezért van ide téve a telefon, mert így egész nap tud a telefonról is netezni, illetve facebookozni. De nem találod ki, hogy a hűtőt minek tették ide. Ezt én mondom neked, azért, hát ahogy itt héderelsz, a baloldali kezed se legyen túlzottan fölösleges számodra, így ledobod az ágy mellé, kicsit így megpöccinted a hűtőt, és ki tudod emelni a következő sört. Tehát ezek igazából ezért alakultak így ki, gyanítom én, illetve még a tetőablakot is ki tudod nyitni, ha netán mondjuk rágyújtanál egy cigarettára, hogy kiszálljon a füst. Tehát ezek mind-mind ki vannak szépen okosan találva, maximum eddig nem jöttél rá, hogy miért. Nézzük a műszerfalat. Nagyon tetszik ez a kialakítás itt, hogy van nekünk 2 pohártartó, oda ugye, hát mondjuk a sört illik beletenni, ide inkább mondjuk ilyen kávét, vagy amit vásároltál, és nagyon jó, még illatosítónak is van éppen hely, tehát nagyon kultúráltan be tudod tenni. Ettől fontosabb, amit én nagyon hiányolok sok kamionból, ezek a tárolók, tehát ilyen kis fiókok illattartónak, tök jó mély,
Ez nagyon szimpatikus. Illetve ezt állítólag nagyon sok sofőr kérte, hogy ne itt hátul legyen, mint a legtöbb kamionban az ásványvizes flakontartó, hanem ide lehessen betenni. Ez nagyon nagy királyság. Na most ez az, amire szerintem nagyon sok sofőr fog irigykedni. Figyelj, egyszer egy darab USB, egy 12 voltos, egy 24 voltos ajzat. Ide ugye egy USB, illetve ugye erről is tudod a zenéket hallgatni, illetve ugye egy AUX. Itt megint csak egy USB. Ott kapod bent helyett egy 12 voltos. Hátul ugye a korábban említett szintén egy USB. Ott fent található egy 12 voltos ajzat, és ott bent hátul is található itt az irattartó szekrényemben egy 12 voltos. És még ide le is került egy 12 voltos ajzat. Ide szoktam bedugni a laptopot, amikor este laptopozok. De természetesen tudsz vele kérni további helyekre, tehát oda felülre is vannak még kialakított helyei, úgyhogy nagyon király. Nézzük a műszerfalat. Egyszer ugye itt a differenciálzár található, itt ugye egy USB töltő, aztán itt van a klíma, illetve hogy az egyéb ventilátornak a beállítás lehetőségei, és akkor itt lenne az állóklíma. Az állóklímáról azt kell, hogy tudjad, hogy bekapcsolod, van egy Eco és van egy Power mód. Az Eco módban kegyetlenül jól hűt a kamion, de egy tipp minden egyes állóklímát használó kollégának, hogy mindig lehűtött fülkét állóklímázunk, hogy sokkal jobban fog működni. Ebben kényelmesen kibírja a 8 órát, tehát beállítod, és hogy bekapcsolod, és akkor be tudod állítani addig itt klímán, hogy éppen hány fokon ketyegjen. Én a 20 fokra szoktam tenni, és kényelmesen itt elketyeg magának. A Power üzemmód az egy rendes lényegében, mint hogyha a klímát használnád, viszont a Scania tesztelése alapján a harmadik 2 órás funkcióban lemerült. Tehát egy 2 óra hosszára célszerű bekapcsolni, de utána inkább az Eco módban. Itt alul ugye a világítás található, tehát lehet maxolni, és ugye már megszokott módon lehet halványítani, illetve erősíteni a lámpát, ez pedig ugye itt egy olvasó lámpa. Na nézzük a hangtechnikát. Ez egy fullosabb változat, ugye az 2 SD kártyát tudsz behelyezni. Első ugye a térképnek az SD kártyája, másodikra pedig akár zenéket tudsz hallgatni, de van olyan verzió is, amiben elvileg tudsz filmeket is nézni. Ugye a rádióra rálépve nekem nagyon tetszik, hogy rengeteg beállítási lehetőségünk van, egész pontosan itt most 18. Külön kérés volt, hogy a hangtechnikát is mutassam be, hiszen azt legtöbben kifelejtik, ez így igaz. Na, ennek az is oka egyébként, hogy ugye nem tudsz beletenni egy rádiót, éppen letilthatják a videódat, de van itt egy, amit a Lager Maxos videóban használtunk, zenét, azt én most itt be fogom nektek tenni, és akkor felhangosítjuk. Remélem nem fog nagyon beberregni, jó? Egyébként rettenetesen tisztán szól, na figyelj. Ez mondjuk 20-as hangerő, 32-ig tudom emelni, figyelj. Szerintem tökéletesen szól. Én nem szeretem azt, hogy kiviszi itt az ablakot, remeg a rendszámtábla, hát nem trabantosok vagyunk. Jó, tehát egyszerűen ez így szerintem tökéletes. Pár szóban a navigációról. Én nem sokat használtam még, de azért mégiscsak lépkedtem benne. Nagyon jó dolgokat tartalmaz. Először is ugye a TomTommal szemben, amiből én most már 6250 Professionalt használom, régebben ugye a 6000-es Trackert, nem mutatta ezeket a tiltásokat. Tehát most már látom az utakon, ugye mivel teherautós változat, látom benne, hogy milyen tiltás, hány méteres korlátozások vannak, szóval ez egy nagyon-nagyon hasznos dolog, de nézzünk is bele így a menübe. Tehát ami először is szimpatikus, hogy több jármű profilt tudsz neki beállítani, és akkor tudod váltogatni, hogyha csak a vontatóban vagy, akkor át tudod így állítani. Aztán ugye poikat tudsz benne keresgélni, de menjünk itt sorba. Tehát ez a cím megadása, poik keresése, és akkor ugye tudsz körülötted lévő dolgokat, vagy hát beadod, hogy hol keresgélsz. Koordinátát tudsz beadni, amit én nem használok. Hazaút, vészhelyzet, na ez egy nagyon jó funkció. Megnyomod, és már is mutatja, hogy hol a következő, legközelebbi kórház. Aztán itt pedig ugye a kapcsolatokat tudod benne egyengetni. Rendben, és akkor vannak benne még ugye olyan szolgáltatásra és lehetőségek, hogy ide kapod az üzeneteket a cégettől. Jó, szokásos ugye telefon,
egy ilyen kameragomb van, gyanítom rá lehet kötni egy ilyen külső kamerát, kijelzőt tudod állítani, és ugye a menüben tudsz egyéb dolgokat beállítani, szóval egy nagyon jó kis kütyüt kaptunk ide középre. Ezzel a gombbal tudod kikapcsolni a tolatásnál a csipogást. Ha ide feljebb jövünk, akkor itt ez a gomb ugye a vízfékező asszisztens, ez itt a meggurulásgátló, ez a sáv elhagyás asszisztens. Jó, itt felül pedig ez a 4 gomb, ugye az elakadásjelző, aztán a 0.0, azzal az aktuális megtett kilométeredet tudod kinullázni, középen ugye a fényerősségállítás, illetve egy ilyen éjszakai módot tudsz választani. Balra lent található a szintező, aminek egy érdekessége, ugye itt tudod állítani, itt ugye a memóriát tudod beállítani, és ez egy nagyon fontos gomb. Ha te is alvállalkoznál, én erre a gombra felhívom a figyelmedet, főleg, hogyha magasabb pótokat kell húznod, akkor ezt a gombot én -30 mm-re állítottam, tehát megnyomom, és azonnal süllyed pontosan 30 mm, mondjuk egy svájci út során nem árt, ugyanis a rendőr, ha te memóriát használsz, nem fogadja el, ezt viszont elfogadja, úgyhogy ezt tudjad erről a gombról, ezt pedig ugye visszaállítod az alaphelyzetbe. Nézzük tovább a gombokat. Innen tudod ugye a rádiót elnépintani, vagy csatornákat keresni, szóval ez erre szolgál. Itt középen ugye a tempomat, ez a követési távolság, tartás, illetve az, hogy meddig guruljon meg, engedje el gurítani a kamiont. Innen tudsz belelépni a menübe, és állítani, erre mindjárt kitérünk. Na most a kormány az bőrkormány, nagyon jó ez az alsó csapott rész kialakítása, tehát nagyon kényelmes így vezetni a kamiont, és természetesen ugye kormányvédő nem kell rá, hiszen pontosan ezért lett bebőrözve. Rendben, na nézzük meg itt az óracsoportot, mert ez külön megér egy fejezetet, tehát először is ez a nagy kijelzős óracsoport, és rengeteg információt találunk itt rajta. Először is ugye bal oldalon látható, hogy a sebességünk, a megtett kilométer, illetve itt az aktuális megtett kilométer, üzemanyag szint van alul, és akkor középen van egy nagy kijelzőre, mindjárt külön beszélek, jobb oldalon van a fordulatszámmérő, a vízhőfok, az AdBlue szint, a külső hőmérséklet és egy óra. Na most itt mit látunk a belső képernyőn? Először is be tudsz állítani neki a négy sorokba, hogy mit szeretnél ott látni. Itt láthatjátok ezeket a zöld csíkokat két oldalon. Na most ez az Eco mód. Amennyiben itt a kormányon a fogaskerékkel belelépek, itt tudod beállítani az Eco mód. Ez egy ilyen olyan terepviszonyokra, mint Magyarországon az M3-as például, vagy egy ilyen holland pálya, tehát erre tökéletes, és ebbe tud ugye a leghatékonyabban üzemanyagot megtakarítani a kamion. Ha kiválasztjuk ugye a normál standard üzemmódot, ez mondjuk ilyen német terepre való, ebben ugyanúgy fog működni benne a prediktív tempomat, azaz, hogyha mész fel egy dombra, akkor a domb tetején elkezdi gurítani a kamiont, és lényegében átgurítja a dombon. Kicsit idegesítő lehet, mert nagyon belassul a gépezet, de ebben a kamionban ki tudod ezt kapcsolni. A következő funkcióval én úgy hívom, hogy ez a Scania üzemmód, a Power üzemmód, és akkor már is ilyen kék csíkok jelennek meg, szóval tök jó dizájnokat találtak ki mellé, és ugye lenne még egy választható mód, az az Off-road, ugye terepviszonyokra. Hát én egyenlőre Eco-ban gurulgatok így a kamionnal, és a fogyasztása az 24,9 liter eddig, de most teszteltem 10 tonnával, és amennyiben ide bejövünk, remélhetőleg kiírja, 18,8 liter. Tehát ennyit fogyaszt most a kamion, úgyhogy 80-nal gurulok mellette. Szerintem ennyit még nem látták kamionba kiírva. No, menjünk szépen sorba itt a menüvel, jó? Először is ide, tehát itt a kormányról tudod ugye lépkedni. Ugye első lenne egy tengelysúly kimutatás, ez kimutatja a differenciálzár, illetve a szintbeállítás. Na, ez egy baromi jó dolog. Rendben, tehát van benne itt egy ilyen opció, itt ahol a két nyilat látjátok, hogyha fogom és elkezdem felszintezni a vontatót, akkor kimutatja az, hogy hány millimétert emeltem rajta. Ez veszedelmesen király, 150 mm-ig tudom emelni,
illetve 30 mm-t tudok rajta süllyeszteni, és ugye mivel mondtam az egyik videóban, hogy nagyon alacsony az alja, és rögtön jött egy olyan kérdés, hogy hát de miért nem emelem ki az elejét? Azért, mert nem lehet, tehát ebben nem lehet szintezni az elejét. Van benne olyan opció, persze lehet hozzá kérni, ebbe nem lett ilyen kérve. Jó, tehát itt a tahográfról kapsz információkat visszaszámlálva, látom azt, hogy mennyi van a 2 heti vezetésből, a heti vezetésből, a napi vezetési időmből, mennyi pihenőt kell csinálni, mikor kell megkezdeni a pihenőt, tehát annyi információt ad, hogy neked lényegében, ha nem tudsz semmit a szabályokból, akkor sem fogod tudni ezt a kamion, mert pontosan neked nulláig fog téged kísérni. Jó, tehát itt tovább lépünk, ugye itt a fogyasztást látjuk, itt az akkumulátor töltöttségi szintet, ami nagyon jó egyébként, tehát kegyetlen jól bírják az aksiaim, levegőnyomás, olajnyomás, üzemanyagszint, ami azért is érdekes, mert ezt ugye kitettem ide a baloldali sarokba az AdBlue-t, viszont itt látható két oldalt, és igaz, hogy megtalálható, csak ugye másképp jelzi. Viszont ezeket úgy tudod kitenni bizonyos sarokba, ezt te tudod eldönteni, hogy leokézod, és ide belelépsz, hogy melyik mezőbe szeretnéd látni, és hogy meg is jelenik. Látod? Most felkerülted a B mezőbe, C mező, vagy épp a D mező. Oké? És ezt magadnak tudod állítani, még milyen információt szeretnél te éppen látni, és hol. Szóval nagyon-nagyon testre tudod szabni így a vontatót, ugye itt a rádiót, a telefont, névjegyek, illetve a navigációt tudod állítani, majd a végsőben tudsz állítani mindenféle egyéb extrát, ami nekünk innen talán fontosabb, ugye itt a kiegészítő fűtés, ez a napi számláló, ez egy nagyon hasznos dolog, hogy tudod mérni azt, hogy épp az ennél a fuvarnál mennyit fogyasztott, a másik fuvarnál mennyit fogyasztott, és ezek meg is maradnak így a kamionban, tehát szépen össze tudod hasonlítani külön a fuvarokat, le tudod mérni, vagy épp egybe az egészet. Ez egy nagyon hasznos, főleg számomra. Járműbeállítások, a kijelzőt tudod állítani, illetve hogy mik jelenjenek meg, információk a vontatóról, nyelvbeállítás, és nagyjából ennyi. Kérdeztétek tőlem, hogy hogyan tudjátok azt beállítani, hogy a dombra, amikor megy felfelé a kamion, ne lassuljon már be annyira. Megnyomod a fogaskerék gombot, lejössz, itt tudod a tempomatot állítani, és itt állítod be a sebességet, tehát a minimum sebességet az Eco-nál. Ha balra megyek, látod, akkor most ez nagyon le fogja engedni, tehát ez akár ilyen 10 km/h-val is be fog lassulni a beállított tempomat sebességhez képest. Tehát vedd ilyenre, és akkor itt éppen egy minimálisra fogja csak belassítani. Rendben, lássuk itt a következő menüt, ugye én ezt a főképernyőt használom, itt látható egy kis kamion. Ha utolérünk valakit, akár személyautóst, akár kamion, tehát nem fog változni az ikon, akkor az ki fog így világosodni, és tudod állítani ugye a követési távolságot, másodpercben tudod megadni, hogy mennyire legyél az előtted lévőtől, és akkor itt van az a kis vonal, oda megjelenik mindig az előttünk lévő sebessége, tehát fel tudom mérni azt, hogy én ezt a kamiont meg akarom előzni, meg tudom előzni, avagy nem. Természetesen egy személyautó megy előttünk és megy 130-al, akkor kiírja, hogy 130-al megy előttünk. És ugye felül látható itt a tempomat alatt, hogy a tempomaton mennyire van állítva, vagy mennyire lenne állítva, illetve hogy meddig engedjük gurítani a kamiont, és utána automatán elkezd fékeződni. Na most a kamionnak az üzemanyag tartálya az 1300 liter, de ahogy én mondtam, csak az egyik tankot használom, abba szoktam tankolni, el lehet zárni a két tankot, és így látható, hogy 32% üzemanyag van benne, tehát ne is vigyek feleslegesen magammal üzemanyagot, ezáltal is csökkentem az üzemanyag fogyasztást, az össztömeget, illetve ugye ne álljon benne feleslegesen pénz a vontatóba. Továbbá, ha mégis akár egy balesetet szenvedsz, vagy ne adja Isten meg akarnának lopni, akkor mindig csak minimális van nálad. Nálam átlagban 400 liter szokott lenni. Jó, hát ezzel a karral úgy gondolom nagyon sokat nem kell foglalkozni, hiszen ugye innen az ablaktörlőt tudod állítani, irányjelzőt, és így tovább. A baloldali kar, az attól érdekesebb, hogy itt van a sebességváltónk, ugye előre menet, hátra menet, vagy ugye manuálisan is tudod
váltogatni, így itt a végén található egy gomb, A, M változat, és úgy tudod ezt váltogatni. Illetve egy nagyon hasznos kis gombot kaptunk ide, ez. Automatán, be tudod állítani, hogy automatán használja a retardert, illetve a kipufogó féket, télen nagyon hasznos, úgyhogy ez nem értem más kamionban miért nincs benne. Nézzük a lámpaállítási lehetőségeket. Hát ez ide került. Nem mindenki ért egyet, igen, mert ha kinyitod az ajtót és szakad az eső, akkor ez mind rá fog esni. Negatív vagy pozitív, mindenki eldönti. Ugye itt tudod lezárni ugye a két ajtót, illetve nyitni a túloldalit és ablakemelők. Tükörállítások, ugye a kis tükör, nagy tükör, ez itt az első tükör, illetve itt a rámpatükör, tükörfűtés, világítás kapcsol, ugye ledes lámpánk van, tehát itt tudod állítani a világítást, és így, mint az új személyautóban, automataként, tehát egy fényérzékelős, és akkor tudja, hogy neked azt fel kell kapcsolni. Ha előrébb jövünk, akkor láthatjuk ugye a ködlámpákat, illetve ugye a szúrófényeket. Be lehet állítani úgy, szólni a Scanián, hogy mind a kettő világítson egyszerre, tehát ez a középső, illetve a tető szúró, de nekem csak így van. És ezt úgy tudod változtatni, hogyha menet közben felkapcsolod a reflektort, akkor átnyomod, és akkor igazából tudod váltogatni azt, hogy még világítson. Itt pedig ugye a dőlés szögét tudod állítani a lámpádnak. Gyertek, megmutatom nektek a lámpákat, hogy hogyan világítanak. Nagyon szép, hófehér a LED lámpának a fénye, és az éjszakai az pedig lőn világosság. Rátesszük, ugye egyszerre csak egyet tudunk használni, ez volt a középső, ez pedig a felső. Ez egy kicsit jobban bevilágítja így a terepet. A másikat inkább ködbe, ott fogom majd jobban kipróbálni. Lássátok a különbséget. Veszedelmes. Jöjjön a tükör. Először is ugye teli ablakunk van, és ami ettől még szimpatikusabb, ez a rész itt. Tehát van itt egy ilyen szélterelő, és okosan csak eddig csinálták meg. Ha emlékeztek, nekem a DAF-ba teljes tükröt, hát a fele tükröt kitakarta, szóval az nem volt egy frankó dolog. Óriásiak. Most nem tudom, hogy van-e még kamion, amikben ekkora tükör van, de brutál méretű, úgyhogy tökéletesen látok benne mindent. Úgyhogy a holtér pedig nagyon jó, mert ellátsz a tükör között. Ugye több kamionnál ezt a teret, ezt itt leszűkítették, és óriási lesz a holtér. Na nem így, a Scaniánál gondoltak erre is, úgyhogy nagyon jó a kilátás. A kormánydőlés szögét ugye itt tudod állítani, és akkor tudod teljesen magadra húzni, ugye én így szoktam vezetni, és akkor nagyjából ez lenne így a kényelmes. Van, aki szereti így az ölébe tenni igazából a kormányt, én ennek így én nem vagyok híve, kicsit olyan nyugdíjas, én így fent szeretem. Tehát mindenki ugye úgy vezet, ahogy neki igazából az kényelmes. Függönnyel kapcsolatban is volt kérdés, tehát ugye ez egy Alcantara függöny, ez nem a gyári függöny, de mivel itt ez újra lett varva ez a felső rész, most sajnos a hajtás nem oda esik, ahol vannak ezek a csipeszek, tehát ezért nehezebb összehajtani. Egyébként, hogyha ezt kivasalod, akkor ezt be tudod állítani magadnak, ugye vasalás által, hogy te hogyan szeretnéd ezt, milyen rojtok legyenek, vagy ilyen hajtások legyenek benne, így, és ilyen egyszerű ezt így összehajtogatni. Tehát amikor beállt, onnantól kezdve ez nagyon egyszerű, mert kérdeztétek, hogy ez hogyan kell igazából. Ennyi, és ahogy ezt te összefogod, hogy adsz neki egy szép igényes lejtés, ha ez normálisan lenne most így összehajtogatva, és akkor behúzod. Ugye annól a svájci engem erre büntetett meg, nagyjából akkor itt volt így behúzva. Mi ennek a lényege? Az ugye, hogy ahogy te itt ülsz, egész nap az arcodat, ha úgy vagy pont, az süti a nap. Ezáltal viszont eltakarod az arcra. Tehát ez nem bujkálás a többi sofőr elől, hát itt vagyok, mégis használok ilyet. Tehát ez egyszerűen erre szolgál, hogy a nap ne süsse a pofámat, mert az éppen akár bőrrákot is okozhat. Ugyanez igaz ugye a karodra, tehát sokan ezért húzzák be a függönyt. Természetesen van nekünk itt egy ilyen állító, tehát ezt is le tudod húzni. Ezzel egy a probléma, hogy így viszont betakarod a tükröt. Tehát én ezért vagyok híve inkább ennek, mert a tükröt én így látom, tehát ez nem takarja ki a tükröt, ez csak a naptól véd meg engem, de ezt is le tudod így itt állítani, viszont a másik oldalon nincs ilyen. Jó, itt a napellenzők pedig így tudod állítani, tehát ezek a igazából ilyen kapaszkodó, lehet, hogy tudsz ide is tenni valamit, ha szeretnél, de
Ennyi lenne itt a napellenzős, ugye ide beépített lámpát nem kaptunk. Jó, tahográfom az egy ilyen tálcás tahográf, és mindent visszafelé számol, úgyhogy ez nekem nagyon szimpatikus, nagyon tök jó a színe. Itt lenne a Toll Collect, ezt aki még nem használja, tehát teherautónál ugye 2018 júliusától így kell, hogy kinézzen a tahográfot, tehát nagyobb, mint 18 tonna, vigyázz, mert büntetnek érte. Jó. És akkor itt ami érdekesség, ugye a tetőablakot tudod állítani, illetve ez egy nagyon hasznos dolog, a Scania által. Ugyanis neked a tahográffal innentől kezdve semmi gondod nincs, persze, hogyha előfizetsz erre a szolgáltatásra, ugyanis a Scaniától letöltik a kamiont. Bárhol legyél Európában, ez szépen neked 28 naponta le lesz töltve mind a kártya, mind a készülék, ki lesz értékelve, és kezedbe adják a dokumentumokat. Ez vállalkozóként ugye ez nagyon fontos, hiszen ez fizetős szolgáltatás. Egyébként venned kell neki is kütyűt, letöltögetni, elküldeni, kiértékelni, így egy helyen meg tudod ezt oldani, hiszen a kamionban van ugye műholdas megfigyelés, riasztó is van benne, illetve ugye internet kapcsolatban áll egyfolytában a kamion. Tehát bármi gondod van, a szervizt te felhívod, ő rákapcsolódik a kamionodra, és megmondja, hogy oké, akkor épp ez és ez a bajom, akkor azt az alkatrészt fogom kivinni. Természetesen ehhez az internethez te nem férsz hozzá, ők viszont bármikor tudnak téged látni. Ez megint ugye benne van minden vontatóban ez a műholdas megfigyelés is, de csak akkor kapod meg ugye ezeket az adatokat, hogyha te ezekre előfizetsz. És akkor van egy olyan céghez mész el dolgozni, ahol kérik, hogy téged szeretnénk látni, akkor előfizetsz, benne van, nem kell külön beépítetni. Bravo, ezt így kell. Ez lett volna a Scaniának a bemutatója. Ha bármit elfelejtettem, vagy kíváncsi lennél rá, akkor azt írd meg, légy szíves, kommentben, és én pótolni fogom. A fogyasztást folyamatosan fogom nektek mondogatni, tesztelgetem különböző terepviszonyokon, súlyokkal, illetve ugye sebességtartományban. Így ezt is el tudom mondani, hogy mennyit fogyaszt, bár most ez a 18 literes fogyasztás azért ez nagyon barát, és sokan kiegyeznének vele, de ezt fogom nektek folyamatosan tesztelni és mondani, és ha bármi kérdésed van, kommentben írd le, én pedig igyekszem rá válaszolni. Ha van kedved, akkor tarts velem legközelebb, és sziasztok!